keresztül lehet-e jutni Budapesten árkombokron át, anélkül, hogy látnám a város fontos pontjait és látványosságait. Megnéztem, mit tehetek az ügy érdekében. A város zöld szakaszain szeretnék átjutni úgy, hogy elkerüljem a többsávos utakat, amennyire lehet. Ha több mint 100 métert haladok valamelyik mellett, azt számolni fogom, a többi számlálóról pedig mesélek, ha eljutunk odáig. Hello, Fetánszk vagyok, és ma Maglód, Ecser és Budapest határára jöttem. Innen fogok indulni a mai túrámra. 2 szakaszra bontottam a várost. Az első Maglódtól indul, és nagyjából egy 25,5 km hosszan tart. A cél az lenne, hogy innen a Rákóczi hídig eljussak a lehető legkisebb utakon át. Ilyen zöld területeken fogunk átmenni. Nem szeretnék kerítéseket mászni, nem szeretnék tilosba menni. Ha nincsen kitáblázva és van valami ösvény, akkor azt meg fogom próbálni. Budapest legutolsó háza, itt a legszéle a mindennek is. Ez a hibaszámláló. Ha rögtön jobbra mentem volna az első utcán, elkerülhetem a következő fél óra John Travoltázását. A térkép alapján ez egy út, a kapu van a legvégén. Egy óriás kerülőt kell éppen tennem, mert mindenhol kapu van. Saját kis várárok. Azt írja, hogy Zsák utca, nincsen tiltás, úgyhogy Most, hogy kijátszottam magam Ecseren, visszatértem az igazi útra. Vida-dűlően haladok, ez ismét Budapest. Ez gyorsabb volt, mint gondoltam, meg is érkeztem. Itt vagyok az Erzsébet körúton. Ez a játszótér. Úgy tűnik, be lehet menni. Az első szép kis kilátás. Budapest a játszóterek és fitnessparkok fellegvára, mint kiderült, úgyhogy számolni fogom ezeket is a többsávos utak mellett. Fociznak. Tiszamána. Itt érkezik az első 2 sávos út, de én ezen csak keresztül megyek. Így csatlakozom be a sinekhez, és elég sokáig fogok menni mellettük, mert egy csomószor ott vannak a legjobb kis ösvények. Itt van a Merzsemocsár, ott benne a mező közepén. Egy felújított vonatállomás, Rákoskert megálló. Ez az utca egy mezővé válik, át tudok haladni a következő állomásig. Így bandukolok városiasabb részek és vonatsínek, valamint mezők mellett Pesten keresztül. Sokáig tervezgettem az utat, térképen nézve nem mindig egyértelmű, hogy mi merre vezet, mi út, mi nem. Itt, ahol a hó elfordul balra, ott kell majd nekem is. Itt valahol becsalinkázom magam a vonat mellé. Az egy DH pályának tűnik. Én mindig is inkább városi biciklipárti voltam. Nem mondom, hogy nem szeretem az extrém sportokat, de annyira nem vagyok jó bennük, úgyhogy ezért szoktam inkább túrázni. Ez legjobban a váltörésen bizonyítja, amit ezután a videó után nem sokkal szereztem, de erről később mesélek majd többet. Azt hiszem, egész jó helyen járok. Úgy látom, hogy most fogok elérni a mező végéhez, és rátapadok a vasúti sinekre. Itt vagyok a Merzsemocsárnál, ez itt mögöttem maga a mocsár, itt van a parkolója és a vasúti sinek, amin jön is a vonat, úgyhogy kicsit arrébb állok. Itt fogok végig haladni ezen az úton. Most járok 1 óra 35 percnél 6,5 kilométer, úgyhogy van még bőven, eddig jó. Nagyon meggyőző kis út. Azt mondjátok meg nekem, hogy ez ilyen random hátsó kapukat használja valaki? De azt hiszem, egy lovat látok. És tényleg, kijött ő is lecsekkolni engem. Szaszi srácok. Ott egy busz. Tök jó, hogy van hó. Téli gyerek vagyok, úgyhogy nagyon szeretem a havat. Kijutottam az erdőből, nagyon sok a kutya. Az utca végén volt egy állatmenhely is. És itt az Ásvány utcán haladunk végig, majd amint lehet balra kimegyek. Felső út, ha jól látom az a neve. Felső Bánya utca. So close. Ezek is tök pici utcák, tök hangulatos az összes. Van egy-kettő, ami ilyen baromi szemetes. Azt én nem fogom soha megérteni, hogy miért. Meg van egy-kettő szépen kidekorálva, meg minden. 2 óra, 8 kilométer. Most érkezem az egyik olyan helyre, ahol azt hiszem egy akadály vár rám. El fogok jutni egy vonatállomásra. Ha minden igaz, ebből a kis útból egyszer egy parkoló lesz, és a parkoló végén van egy aluljáró. Na, az a kérdésem, hogy az aluljáró mellett el tudok-e menni, vagy körbe kell mennem, és a 2 sávos utat megtámadni. Nem egyedül jövök itt a sinek szélén. Itt van egy felnőtt játszótér. A parkoló mögött van egy focipálya, attól tartok, hogy körbe van kerítés ez az egész. Aha. Ja, oké.
És akkor most kiderül, hogy átjutok a vonat mellett ezen a kis esményen. De eléggé ki van taposva. Au! Minden szúr. Jól haladok. Ez mondjuk vad. Ha valamit elejtek, akkor az itt marad, azt hiszem. Azt gondoltam, hogy ott lesz rossz valahol a megálló környékén, de ha vonatot láttok, szóljatok. Aha, hát ez itt elég szopó. Próbálom az erdőt megint, hogy ez mennyire járható. Azt nagyon nem tudom. Itt jön egy ház. Ez elég off. Ez elég affos. Akkor ebből most sinek mellett lesz. Nem vagyok benne biztos, hogy ezen a simpáron fog jönni a vonat, de inkább nagyon figyelek. Jó, ez itt már jobban néz ki. Ez nem volt szimpatikus. Senki ne ismételje utánam, még én se. Itt egy utolsó kis sorompó. Mondanám, hogy itt sincs semmi tiltótábla. Itt van mögöttem a Flamingo utca és az Aranylód utca találkozása. 2,5 óránál járok, nagyjából egy 10 kilométer mentem eddig. Arra fogom tovább folytatni az utamat, mehetünk is tovább, irány a vonat mellett, be a belvárosba. Itt a környéken ez már a harmadik ilyen felnőtt játszótér, vagy hogy hívjam, amit látok. Vagy nagyon egészségesek a helyek, vagy nagyon nem. Nagyban haladok a 17. kerületi erdőkben, jobb oldalamon a Madárdom, megyek be a Rákosok ilyenek felé. Meglepően sok emberrel találkozom itt a kis utakon, betippelhetek, ők nem az egész utat teszik meg. Most egy kicsit megint városiasabb szakasz jön, itt a méltán híres 545-ös utca. Az is milyen aranyos ház. Egy olyan szakaszon vagyok, ahol az a kérdés, hogy a műholdkép igazat mond-e vagy sem. Ez most egy lezárás. Egy kerítésen kívül vagyok. Ez szerintem senki földje, úgyhogy elfoglalom. Annyira imádom ezeket a utcaneveket, az ott a helikopterút, zseni. És ez az a pont, ahol átmegyek az erdőn, és akkor ott fogok kiukadni a Rákospatak mentén valahol. Sokáig azt gondoltam, hogy itt balra kellett volna tartanom, de az aluljáró, amit keresek, lehet, hogy soha nem is létezett. Akadémia új telep mellett vagyok, itt haladok most az erdőben, nagyon szépen megy a zöldövezeten át, ez is egy jó forgalmas út, semmi gyalogos lehetőség, de van itt egy aluljáró, úgyhogy az lesz a terv, hogy azon átcsalom magam. Na jó, de hol van itt aluljáró? Átjöttem a Jászberényi úton, irány át. Nagy gyorsan megnéztem a térképet. Azért nem találtam az aluljárót, mert rossz helyen jöttem el. Most már mindegy, mert itt is végig tudok menni, és a végén elmegyek balra. Itt is találkozom majd a Rákospatakkal. Egyel kevésbé kiépített, meg kisételt út, mint amire számítottam, de amúgy jó lesz. Ez is jó sokáig fog vezetni engem egyenesen. Nincs kedvem oda lemenni, inkább itt felmegyek ezen a mini lépcsőn. Szerintem ez egy elhagyatott vágány. Itt vagyok a Rákospatak kellős közepén. Teljesen egyedül, sehol senki, elvileg itt lett volna egy bringa út is valahol, de ezt nem láttam. Most járok 3 óra 40 percnél, úgyhogy van még bőven, csak ezt meg akartam mutatni. Elég menőn néz ki. Aha, itt már civilizáció van, akkor gyorsan tovább megyek. 10. kerület, abszolút impozáns. Megérkeztem Felsőrákoshoz, természetvédelmi területen jövök végig a Rákospatak mentén, úgyhogy aki erre jár, ezt vigyázzon, ne szemeteljen, gyertek bátran, csak hagyjátok úgy, ahogy találtátok. Kezdek eléggé fáradni, de a természet kompenzál, és nagyon szép helyeken járok. Itt a patak mentén ér engem a 4 óra, majdnem 15,5 kilométernél járok. A 25,5-ből ezt nehezebb volt megsatszolni, mint az előzőt, mert ott egyértelműen be tudtam írni a térképbe, hogy honnan, hova szeretnék, kb. Milyen utcákon. Itt ez nem így ment, úgyhogy ezt magamnak mértem le, a távolságot is, és az időt is nagyjából csak satszolni tudom. Civilizációt látok a patak túloldalán. Őszintén, így a legjobb sétálgatni, és sehol senki. Amikor betört a Covid, én egy erdőhöz közel laktam, és gyakorlatilag 3 hónapon keresztül minden nap egészségügyi sétára mentem. Átmegyek itt a túloldalra, egyel járhatóbbnak tűnik az az út. Ránézésre még a felénél se járok. Szembe azt látom, hogy megy le a nap, ami nagyon rossz hír, úgyhogy bele kell tekernem.
Aki itt látja valahol a védett tót, az mindenképp írja meg a kommentekben, mert elvileg itt vagyok mellette. Ez max védett mező, a lovak őrzik. Lefordulok a Rákospatak útvonaláról, és innentől elindulok Kőbánya irányába. Nagyjából fél óra múlva lemegy a nap, nem állok jól. Itt érek be a városba, ahol egyre nehezebb feladattá válik majd, hogy ne több sávos utak mentén haladjak. Egyes helyeken még hely sincs gyalogolni. Nem volt szimpatikus ez a kétsávos autóút, és egy ponton még rohannom is kellett egyet az úton, mert elfogyott a járda egy pár méter erejéig. Na mindegy, itt vagyok ebben a jó nagy erdőben, a Kőbánya mellett. Egyszer a munkám erre vezetett, és úgy voltam rá, hogy oda megyek gyalog, erdő közepe, de vezet oda út, nem baj. És a Google egy olyan helyen vitt el, nem hiszitek el, majd meglátjuk, lehet, hogy meg tudom mutatni. Annyira azért nem akarom megmutatni, de lehet. Sajnos ezen a ponton vannak kétségeim, hogy már csak 5,5 kilométer van hátra, kb. Egy perc múlva van a naplemente. Azt már látom a házak, ami az útnál van. Hál' Istennek, mert nem akartam, hogy rám sötétedjen itt az erdőben. Lovi mögött fogok kiukadni. A mondat közepén megakadtam, mert egy oldalára borított autót láttam meg. Az egyik kommentelő szerint pár nappal korábban még a saját kerekein állt. Oké. Ésszel borogassatok. Nem nagyon voltak kisebb utak, úgyhogy a fehér közön kell elmennem. Ez, hogyha jól számolok, 4 sáv. Ott van a Kincsen Park, tök jól lett volna arra átvágni, de hát végig kerítés van. Illetve a nemzeti lőtér, ahova nem kéne bemenni. Itt jön Kőbánya felső. Egész jól állok, de ahogy látjátok, rám sötétedett, átváltottam Super Night módba, így talán világosabbnak tűnik, így egyel érdekesebb a sztori, hogy sötét van. Már elhagytam Kőbánya felsőt, remélem azért fogtok látni valamit, közepesen lenne kedvem visszajönni, de nem az, hogy bármi gáz lenne vele, csak ahogy látjátok, sehol semmi. Azt se tudom, hol vagyok, mindjárt megnézem. Felmegyek a vasúti felüljáróhoz. Az mondjuk jól néz ki. Ez a Horog utca elvisz engem egészen a Népligetig. Végig tudok menni szintén a vonat mellett, úgyhogy még egy óra lehet, mondjuk 6,5 óra. Egészen reális. Ez már a Kőbányai út, és akkor itt jövök a kerítésig, mert ha minden igaz, itt megbújik egy utca. Azaz. A vak sötét Horog utcán megyek, de hál' Istennek sehol senki, tehát mondjuk elütni csak nem fognak. Gyönyörű helyeken járok. Alapjáraton erre szerettem volna jönni, de kerítés van. Kicsit kerülnem kell. Ott egy sorompó. Engem nem versz át. Aha. Nem tudom, láttátok, de egy kerítésen jövök el. Csúszkálok a jégen, vak sötétben. Valami erdőben, valami ipari telep mellett, vonat mellett. Ez egy ilyen bingónak tűnik nekem, eddig mindegyik megvan. És, amint vége az erdőnek, a Népligetnél leszek. Elhiszitek ezt? Maglódról indultam, nem kevés ideje, már lassan 6 órája. Jaj! Könyvek, kazetták, ruhák, van itt minden. Na már, aha, igen, itt a lépcső lefele. Népliget. Csodás januári péntek estén teljesen kihalt, de legalább van világítás. Hogy tudsz meg ilyenkor is futni? Nekem már leszakad a lábam. Most érkezek el a bűvös 6 órához, és most fogom teljesíteni a 25 kilométert is. Annyira közel a cél, mint még eddig soha. Ahogy kiérek, végre meglátok valamit a városból, amit fölismerek, mert ott bújik meg az MBM Dome. Itt nem tudom, hogy fogok átjutni. Hát ha most túl sokan vagytok, túloldalt is jönnek. Az mondjuk kemény volt. Pest nagy részén átjutottam, úgyhogy semmit nem érintettünk az egész városból. Ez sajnos kikerülhetetlen azért, mert ott végig sinek futnak, és a sinek mögött van egy tök nagy zöld terület. Az eredeti terv alapján ott mentem volna, de mivel ez a zöld terület le van zárva, nem jöttem rá, hogy miért, ezért nem tudok arra menni,
És azt néztem, hogy jó, hát akkor majd itt átmegyek a sinek alatt, de nem, itt is körbe van kordonozva. Azt néztem, hogy talán az LT-hez tartozik, de aki tudja, mondja meg, és amúgy is budapestieknek adják vissza azt a területet. Hát betyárra hosszú ez az út, akkor itt jön be a Gyáli út, ott alatta végig kordonok vannak. Gyakorlatilag ez veszi körbe az egészet, és én nem fogok kordonmászni, az nem én vagyok. Itt van az aluljáró, ahol múltkor kijöttem, de most erre megyek, ez pedig a Fék utca. És ha jól érzékelem, távolban már látszik Budapest pénisze, a MOL torony. Eléggé hívogató, hogy itt bemenjek, csak attól félek, hogyha bemegyek és eltévedek, akkor soha nem érek haza. Azt hiszem, eddig sikeresnek mondhatom a küldetést, hogy elkerüljük Budapestet Budapesten belül. A Rákóczi hídra felvezető 25 útból azt hiszem csak 1 vagy 2 olyan van, ami egysávos, úgyhogy én azon megyek természetes módon. Valahol át kell mennem, szép munka, pont jönnek. Célegyenesben vagyok, itt be kell mennem jobbra az alagúton át. Tök jól néz ki, de azon az oldalon nincsen gyalogos átjáró. Most megyek el a Nemzeti Színház mellett, fel a Rákóczi hídra. Az út legvégén már nem igazán tudtam tovább kerülni a várost, még azt tettem volna, meg hogy elmegyek Csepel fele, és ott valami kis hídon átmegyek, de véges számú hídjaink vannak. Sikeresen befejeztem a pesti szakaszt, jó hosszú volt, bőven több, mint amire számítottam. 28,89 km, 6 óra 53 perc alatt. Ezzel letudtam a pesti szakaszt, úgyhogy már csak a budai van hátra. Hosszabbra sikeredett, mint amire számítottam, úgyhogy jobban meggondolom, hogy a budai mennyi lesz. Előtte még alszom egyet. Nagyon köszönöm, hogy eddig néztetek, és remélem, hogy következőre is csatlakoztok. A további kalandra vágyókat nagy szeretettel várom a budai hegyekbe vezető epizódban, ahol szintén a kis utakat próbálom bevenni. Ha szeretnél hasonló videókat látni, lájkold ezt és iratkozz fel a csatornára.